Szépen. Miért van rajta fölzsingolózva? Ez valóban. Kékről gondoskodok magamnak. A többi azt így beszél. Csak. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza Outdoor csatornán. A harmadik nap reggele van. Bocsánat a csapzott külsőért, de a szakállas ember a természetben kicsit így leamortizálódik. Ja, sok-sok szeretettel köszöntök titeket, ez ugye az első ilyen eszközhasználati és késes challenge, amiből majd szeretnénk később rendszert építeni. Tehát tudom, hogy neked lesz plusz kérdésed, így néz ki maga az ág, látjátok? És ezt kell belőle csinálni. A lényeg, hogy ágveszteség nem lehet levágni. Még egy nagyon fontos dolog, nem kaparóél, de nem lehet nyúzni. Annyi, hogy csak a faricsáros. Elégséges lesz a szenzációs konvexél? Hát ez nem konvex. Konvexszerű? Hát, talán elég. Ha nem, akkor majd élezünk rajta. Hát ez faragás. Jó, hát akkor így már másabb téma. Az erejében. Na, amúgy a konvexél jó. Hajó kemény. Jó lesz ez. Elég rendesen el vannak a srácok. Szerintem egy 2-3 órás vagán fognak vele dolgozni. Sorry, ez aránytalan előtt jelent neked. Hát nem muszáj a sticket én lepucoltam, én az enyémét lehámoztam, mert azt le lehet. De nem muszáj, a lényeg, ha egyenes stick van, akkor már jó. Te kicsit. Mert én kerestem a nehezet. Tehát, stick? Ezek ruhák. Videón jól kell kinézni. Jobb benne van a smoking, a nyakkendő. Minden benne, amit el tudtok képzelni, egyébként ez nincs 1 kiló így összességébe véve, tehát ez nem egy rasszizdasz. Párna. Párna, igen. Mert már megtanultam, hogy a párna kell, és pár gramm az egész. Gőzöm nincs, hogy fog működni, ez az esőkabát poncsó kombó. Poncsó, ugye ez a Vargnak a Gézu adta nekem, nyugodtan beszélhetek tőle. Ezt mondta a feleségem is. Ezt már hallottuk Ezt valahol már hallottam tegnap este is. Ez a derékhaj, ami ugye a nyári derékhaj, ez erre 1,6-os, és van neki ez a húzatja, ez ilyen felfújható pumpa.
Nem Na, felfújható pumpa. Tehát ezt nem tudod felfújni. Ez egy pumpaság. Ezzel jó, fújod értem, fel. oké, rendben. Érted? De ezt tudnod kell, hogy ez rohadt szar. Persze. Ez a C2 Summitnek ugye a reaktor flatlinere. Ez egy nagyon jó cucc egyébként. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire fogok benne fázni. És... Nagyon. és... Amivel táborozni fogunk, gondolkodtam, hogy a székről gondoskodok magamnak kivenni, és a többi az mind a szék. Ez pedig a szék. Hát nagyjából ezt töltötte ki a hátizsák teljes egészét. Hát a kétharmadát egyébként megadta az alaphangot neki. De ez mennyi ez? 3 kiló? 3,7 kg. Azt a kurva. Ez 3,7 kg, és max terhelése 180 kg, úgyhogy a mai vacsi belém fog férni. Majd az ölet megülök, tesó. Nyugodtan, tehát természetesen a live systemet azt üresen nem hozunk kulacsot. És... Nehéz, bazd meg. Na figyeljetek, ezt figyeljétek! Úgyis ezt akartátok látni, én is ezt akarom látni. Figyelj, ezt leveszem. Bazd meg, ha ilyen könnyű lett volna. De bazd meg, ez így is nehéz. De Mattilda, az nehéz. Halljak meg, ez most is nehéz. Vagy én vagyok nagyon gyenge. Szerintem már például biciklivázatban nincs ilyen csőfala. Figyeljetek! Ne vessetek, csak ne vessetek. Lehet is. Jó, ugyanilyen van nekem is, úgy rogyott meg, mint az atom alattam. Jó, de tudjuk, hogy Árfinál mindig történik valami, amit nem várt esemény. Itt a másik fele, mert hogy kettőből áll össze. Egyébként ez a váz, ez kurva nehéz. És... 2. Várjál, mert ilyen, ezzel kell kihúzni, bazd. Kész? Kész. Mitől leszel hosszú az élettartama? Veszel egy olyan, azt az alsó részét, ami a te székedhez is van a Decathlonban. Na mi van? Nekem nem jó. Miért? Nyomja a kezemet, bazd meg. Tényleg most befikázott? Hát figyeljetek, hallod? Nézd! Lehet kapni babaméretbe is. Akkor itt kint a terepen az eszközhasználat az egyik legfontosabb dolog, amit el kell sajátítanotok. Ezen múlik az, hogy megsérültök, vagy nem sérültök meg. Tudnotok kell, hogyha megsérültök, a pici kis vágásokat nem beleszámítva, az komoly problémát jelenthet, mert általában egyedül jártok ki, nincs, aki segítsen. Tehát, hogyha olyan helyen ér egy vágás, egy csapás vagy valami, ami komoly problémát jelenthet, nem fogtok tudni segítséget hívni, nem ér ki a segítség, és nem fogjátok tudni ellátni sem magatokat. Ha akarsz, veszel kesztyűt. Az erősebb, az erőmunka és a finom munka között az alapvető különbség, hogy amikor erőmunkákat végzel, erőmetszéseket, csapásokat, sújtásokat, ugye Sanyi nagyon helyesen elmondta, hogy magatoktól elfele testeteket biztonságba helyezitek. A finom munkáknál viszont elkerülhetetlen, hogy a kés éle és hegye közelebb kerül hozzátok, gyakran reverz irányba. Tehát itt sokkal nagyobb koncentráció kell ahhoz, hogy figyeljetek arra, hogy minden esetben kontrolláljátok a pengét maximálisan, és legyen egy fókusz, jó? Tehát szem, penge, munkafelület, csak ezzel foglalkoztok, semmi mással, mert ha megszalad, azonnal megfirkálja a kezeteket, de beleállhat tenyeretekbe, kézféletekbe, bárhová. Itt látható a háló setupunk. Ebben aludtunk. Gyakorlatilag ennyi volt. Az éjszakai menedékünk. Hát srácok, megmondom őszintén a frankót, fázni nem fáztam, de nagyon precízen kell összerakni és meg kell szokni, ugyanis ezen a
reaktor flex-en annyi kijárat van, hogy az ember el tud benne tévedni, illetve a szélmozgás az azonnali hideget eredményez, úgyhogy gyakorolni kell vele. Nem olyan rossz, egy ilyen poncsóval együtt egyébként elég kényelmes tud lenni. A derékai, ez 1,6-os R-értékű, az egy Varg, az viszonylag egy olcsó dolog volt, de meglepően kényelmes volt, stabil volt, és nem nagyon csúszkált, úgyhogy ez is jó volt. A mai nap pedig hát szokás szerint folytatjuk a tematikát. Hogy nézel ki? Tényleg. Kajálunk, aztán kezdünk. Igen, én fogtam is a Lidl-ben. Egyébként teljesen korrekt. A harmadik nap reggele van. Bocsánat a csapzott külsőért, de a szakállas ember a természetben kicsit így leamortizálódik. Túl vagyunk ezen a 3 napon, elég sok mindent tettünk ebbe a 3 napba. Most nem csak egy sima kijövünk, sütögetünk, el vagyunk, hétvégét tettünk, hanem az MKK-s tagoknak igényük volt különböző tematikákra, oktatásokra, úgyhogy tartottunk, ugye volt egy Adventure Knife Challenge, ami egyébként szerintem baromi jól sikerült, illetve eszközhasználat, és a GHK-ba is belekóstoltunk egy picit. Csináltunk bodzasípot, mindenki, nekem ez nagyon tetszett, egy nagyon aranyos feladat volt.
A videó elején mutattam nektek, hogy mekkora a szék, amit elhoztam magammal. Zárójelben megjegyzem, az a szék valami jó. Magáról az alvó felszerelésről, tehát magáról a menedékről, arról egy pár szót ejtenék. Ugye most, hogy jön a nyár, és majd jönni fognak az ilyen hike típusú túráink, amikor nagy távokat teszünk meg, és próbálunk minél könnyebb felszereléssel menni. Ilyenkor az ember elkezd tapogatózni, és nagyon szépen köszönöm a lehetőséget Glász Sándornak például, aki nagyon sokat segít nekem, vagy Dobos Hárpinak. Ugyanis a felszerelés az a következő féleképpen néz ki. Én a Vargnak ezt az 1,6-os felfújható derékalját választottam, és ez volt most a hosszú hétvégén teszt alatt. Ugyanolyan, mint a téli, ugyanaz a rendszerről beszélgetünk, csak sokkal kevesebb R-értékkel rendelkezik, ezáltal kicsit könnyebb, viszont van egy nagyon jó tulajdonsága, hogy baromira le tud tapadni a sátor alátétre, és aránylag stabil. Tehát én nagyon szeretek fókázni, amikor alszok, és nem igazán tudtam kimozogni, úgyhogy ebből a szempontból nagyon jó, nagyon kellemes csalódás volt. Kényelmes, és szerintem az első éjszaka volt 8 fok, az hideg volt. A második éjszaka az ilyen 13-14 fok volt, az annyira nem volt visszas, de az első éjszakánál is tökéletesen komfortosan éreztem vele magamat. A húzat az egy felfújó zsák egyébként, tehát egy pumpás zsák, à la Sea to Summit. Ne használjátok. A hálózsák helyett ugye a Sea to Summitnak ezt a Reactor Flex Linert használtam. Ez 480 g, ez is 480-460 g, nem tudom pontosan, de valahogy úgy van. De megnézem, mert ide van írva. Ez 545 g. Ez pedig 480 g a Reactor Flex, hát igen, nagyjából párban vannak. Ez eredetileg egy hálózsák bélés, és a hálózsákon belül akár 18 fokot tud emelni a hőmérsékleten, ami a komfortzónádat nagy mértékben kitolja. Én viszont ezt most egy önálló hálózsáként használtam. Teljesen jól működik, egy kicsit bonyolult, sok rajta aluk, mindent össze kell húzkodni, viszont nagyon melegen tart, a 8 fokba is elegendő, csak erős légmozgás ne legyen, mert a szelet áteresztés, akkor fázni fogsz. Tehát a szél az nem tesz neki jót, viszont ha szélcsendes idő van viszonylag kicsi légmozgással, akkor elég lehet nyárra, de ezt azért célszerű kipróbálni. Ha van valakinek a társaságotokban, az együtt kijáró közösségetekben, akkor kérjetek kölcsön és próbáljátok ki, mert mindenki egy kicsit másképp reagál a hidegre. Nekem elég volt egyébként. És amikor a szél fújt, akkor ugye a Vargnak ez a poncsója, ez a bivak poncsója van, ami egy új konstrukció náluk, legalábbis a weboldalon új termékként szerepel, és ez is ilyen 330 g környékén van, elég jó vízállósággal van, és a szelet sem ereszti át. Na most, ha ezzel betakaróztam a Reactor Flex-sel, és ez így együtt még mindig kb. 700 g, akkor viszont semmi nem volt, tehát akkor tökéletesen jól tudtam aludni. Én eleve nagyon rosszul alszok kint, de azt mondom, hogy tökéletesen jól tudtam aludni, és hogyha összevesszük ezt a dolgot, mondjuk levesszük a kispárnát, mert a kispárnára mindig szükség van, ha levesszük, akkor azt mondom, hogy 545 meg 480, az 900, 1000, 1030, 1040, 1400, meg van egy 1700-ból megvan a teljes felszerelésem, 1700 g-ból a teljes alvós felszerelés. Most kerekítettem. Az jó, 1700 g-ból. És amit még akartam mondani, hogy most először toltuk így, még egy kis meglepetés, a kismaskara, az NN kismaskara. Ez egy nagyon picikés, 70 mm-es pengeoszról beszélgetünk. Ilyenkor, ilyen táborozós részen, ételfeldolgozástól egészen a paprikás krumpliig mindenre tökéletesen alkalmas. Ez szerintem egy nagyon jó kis cucc. Nem ígérem meg, srácok, hogy ebből a videóból, vagy az ilyen típusú tartalomból havonta fog készülni, ugyanis az a baj, főleg, hogyha egy ilyen high jellegű túrára megyünk, akkor a videó setup az közel 3-3,5 kg plusz. Ami most így nem tűnik soknak, de térfogatban is nagy, ugye az állvány, a ház, a mikroportok, plusz powerbank, ami mondjuk majdnem 1 kiló. Tehát ugye azért egy majdnem 1 kilós powerbankról beszélgetünk, amit még pluszban magunkkal hozunk.
legyünk őszinték, azért ennek van súlya, és kell is, hogy a két telefont, meg az összes többi dolgot folyamatosan szinten tudjam tartani. Úgyhogy nem ígérem, hogy ezek sűrű tartalmak lesznek, viszont néha el fogunk jönni. Nyilván, hogyha kimegyünk, képes összefoglalókat, ilyeneket fogunk csinálni, de azt nem ígérem, hogy minden alkalommal ilyen videó fog készülni. Viszont ha tetszett, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot, csekkoljátok majd a másik csatornát is, hiszen ott is lesznek tartalmak, különösen a késes tartalmak, azok ugye arra az oldalra fognak felkerülni. Jók legyetek, túrázatok, kiránduljatok sokat, de vigyázzatok a természetre. Sziasztok!